Szeretettel köszöntjük a kedves vendégeinket a Dökör előadásán. A mai menü Herkules bombon, kellemes kikapcsolódást kívánunk önöknek és mobiltelefonoknak. Ön az a szerencsés halandó ügyvéd úr, aki elsőként próbálhatja ki ezt a szenzációs találmányt. Hát kérem, foglaljon is helyet. Szeretném megbeszélni mindezekkel. És a kérdésémet. Mint ahogy ezt tudjuk, egyszer annál megbízható, mennél többen próbálták már azt ki. Ügyvéd úr teljesen nyugodt lehet. Ez a szer sokszorosan ki van próbálva. Szenzációs állatkísérleteink voltak. Egy egész évet azzal töltöttünk el, hogy ezt a két korszakalkotó találmányunkat tökéletesítsük. Ön ugyancsak az egyiket fogja igénybe venni. De a másik is korszakalkotó. Magán ez a sárga doboz érdekli. Ebben Herkules bombonok vannak. Az én vegyi készítményeimet legtöbbször finom bombonok formájában vegyítem el, hogy társaságban is nyugodtan lehessen alkalmazni őket. Ettől a doboz bombontól mindenkire rohamszerű gyorsasággal jön rá a lehető legtüzesebb fiatalság. Nagyon szép és pusztusos forma. És a hatása! Nincs többé elhasznált idegrendszer. Ne dobja el kimerült szerveit, bármilyen kor, bármilyen lankadtság. Előjön egy kis folt a férfi nyújságom. Előjön egy kis piszok. Egy kis piszok nő, akit szeretne megkapni. És a Pereni-féle Herkules bombonok egyből átalakítják önt vén marhából ifjú bikává. Nagyon kedves. Magának csak azért mondjuk el mindezt, mert ennek fejében maga fogja elintézni az összes szabadalmi eljárásukat, és beszáll a terjesztésbe. Mert most dolgozom. Dolgozunk? Dolgozunk. Egy csomó prospektuson, meg a plakátokon, meg a legjobb reklámokon. Tudja, a Goromba reklám a legjobb. Például te sötétben bujkáló szerencsétlen. Mit lógatod egész nap húsan? Én fel fogom neked állítani! Az új tételt, öregember, nem vénállat. Nagyszerű! Kár, hogy én leszek a kísérleti alany. Mint ahogy mondtam, ez megtisztelő, de nem megnyugtató. Doktor úr, ez a szer sokszorosan ki van próbálva. Már említettem a szenzációs állatkísérleteinket. Nézze! Például itt van ez a másik doboz. Ebben is bombonok vannak. Ez való a búskomorságra. Hát az is hasonló baj, mint a szerelmi gyengeség. Azért is hívjuk hasonlóképpen. Egyik a búskomorság, másik a húskomorság. Ebből a piros színű dobozból bevesz egy bombon. Mosolyog tőle. A kettőt vesz be. Kacagni kezd. A hármat vesz be. Nem tud uralkodni magán, és percenként felröhög. Például van egy öreg tengeri malacom, 42 éves nőtlen magánzó. 12 gyermek apja, de 30 éve nem érdeklik a hölgyek. Tegnap beadtam neki 3 bombon, és mi történt? Ajaj. Mi történt?
Véletlenül a rossz dobozból adott be neki. Halálra nevette magát. Bezzegén, van egy vén buldogom. 12 éve nem érdeklik a hölgyek. Tegnap beadtam neki a Peremiféle Herkules bombonokból 4-et, és azóta... Azóta viszonya van egy kanárival. Egyetlen állat, amihez hozzájutott a lakásban. Na mindenek előtt ugye ezt a vörös dobozt. Kérem, én maguknak az összes szabadalmi ügyüket még bélyegköltségtől mentesen is el fogom maguknak intézni. Mi pedig reméljük, hogy magából új és erős embert varázsol. Felvírat rátok, vén paralitikusok! Hát ezt hagyjuk. Meglátja, ezentúl tucatjával fogyasztja a nőket. Én nem vagyok az a nőcsábász. Én ezt az egy nőt véletlenül szeretem. És ma minden úgy összevág. A feleségem kiutazott a rokonokhoz Rózsadombra, és ez a kis asszony följön tárgyalni a vállóperében. És látom ma végre ragadtak engem. Nekem csak ez az egy nő kell. Tudják? Szerelmes vagyok. Mindenki lehet szerelmes. Fel a fejjel, te vén állat! Ne csüggedj! Légy résed, és eljön meg a te időt, te ócska eunó! Nem vagyok belkapar. Ezek csak ilyen reklámszlogenek. Elég gurumbák, de megnyugtatóak. Egy plakátot is terveztem. Terveztünk. Az lesz rajta, hogy egy hófehér szakállas úr kijön egy olyan házból, ami nyilván nem magánjellegű. Az lesz találva. Herkules bombontól mindjárt más. Vígan kacag a vén csámpás, hogyha a ház piros lámpás. De miért csámpás? Hát jobban hangzik. De semmi közel, majd netán a bombon meggyógyítja a mutatot is. Egy férfinál nem a talat fontos, hanem a minőség. Úgyhogy ne csüggedte vénaszot. Nagyon kedves, de akármely pillanatban megélt a hölgy, és még át kéne öltöznöm. Nagyon köszönöm szépen az eddigi kedvességüket. Használatünközítás felesleges, ezt egy gyermek. Ezt egy hülye is megértheti. Szóval magának sem kell olyan nagyon megerőltetnie az agyát. Bevesz ebből a bombomból 3 percenként maximum 3-at. Gondosan leszopogatja. Aztán átadhatja a hölgynek, mert ez bizony a hölgyekre is hevítő hatással van. Maximum 3 bomba. Értem. Nagyon köszönöm. A viszontlátásra. Viszontlátásra. Ne csüggedte a vika! Viszontlátásra. Juci! Mindent hallottam, mondhatom, szép kis ügyleteik vannak. Hát én csak büszke lehetek a találmányaimra. Ez a modern orvostudomány csodája. De most látom, Juci, maga sír. Igen, mert elbocsájtok közökkel az ember. Juci, és segítek magán. Imádom magát. Nem vagyok, hogy sírjon. Talán tud valami állást? Azt nem, de szedjen bombot. Hagyják meg a bombonjaikat ennek a szerencsétlennek. Én legszívesebben mindent magának adnék. Imádom magát. Aj, hagyják, most nincs kedvem ellenkezni. Akkor szedjen meg. Tudja, mit adj ide azt a nevettetőt, jó? Egyet. Nem, adj ide az egész dobozzal, hanem ezt állásom majd minden nap beveszek egyet, és magabb jó kedvem lesz. De sokat ér, mert ez az egy doboz van. Pusziért? Puszi. Nagyon boldoggá tettek, nagyon örülök ennek a doboznak, de mondják, csak nem szokták összekeverni a dobozokat? Nem, mert mindegyik más színű. Ez nem ugyanolyan színű, mint amilyet az ügyvédúrnak adtam? Nem, dehogy is, hát nézze meg! Ez sárga! Ettől a doktor úr meg fog fiatalodni. A magáé ez a vörös, ettől fog maga éjjel-nappal kacagni. Hát én már is voltak, olyan jó dolog jutott az eszembe. Na, az Isten áldja magukat. Örülök, hogy itt voltak. Viszontlátásra. Elfogy, hozok még! Akkor ezt most szépen összecseréljük. Így majd nevet csokolni rossz. Ez miért jó büntetés lesz. Mit csinál itt a kisasszony? Hát én csak egy kis édességgel szeretnék kedveskedni az ügyvédúrnak.
Na hát, ez igazán kedves, hogy maga, hogy imádja az ügyvédet. Nagyon imádom. Igen, hát, de megtenni, hogy nem szól neki. Tudja, meglepetés. Én? Hát nekem egyik szememen be, másik fülemen ki. Hát igen, van itt még egy doboz, na hát, tudja mit, ezt adja be, hogyha jönnek vendégek. Igen. De nehogy egyen belőle. Én? Ha nem vagyok én torkó, nekem egyik szemem ember. Hogy is tetszik gondolni? Tőlem kint lehet egy évig is akármiféle édes. Na jól van, de az ügyvéd úr nem tudja róla. De hogy szó? Viszontlátásra! Egy levelet hoztam az ügyvédről. Igen, köszönöm. Elmehet. Szemtelen! Halló? Igen, itt Dr. Birc. Igen. Kérem, elnök úr, engem értesítettek, hogy mint az Egyesület fővédnökéhez ma délután elhozzák a pályadíjnyertes hajadont. Igen. Hát kérem, én szeretném ezt a látogatást elhalasztani. Sürgős dolgom van. Végrehajtói bizottsági ülés. Igen. De hát csak bejönnek az Egyesületbe. De alapon az áll, hogy az erényes hajadonokat támogató és kiházasító társadalmi egyesület az Angyalföldi kerületben megválasztott Miss Angyalföldet elhozza hozzám bemutatás céljából. Igen, céljából. Hogy? Szóval nem tudja értesíteni őket, de kérem, nekem dolgom van. A legnagyobb sajnálatomra nem fogadhatom őket. Jó, hát ha nem, akkor nem. Ajánlom magam. Kérem, a jön egy bizottság, nem vagyok itthon. Igenis, ügyvéd úr. Nagyon egy bizottság. Mi van magával? Nem tudom, olyan meleg. Látszik, Bentkor. Nem kéne lassíban áldani alkoholt fogyasztania. Na, hagyj rá magát. Szedje össze magát. Igenis. Igaz. Na, lássuk ezt a találmányt. Így ez egy.